Még nem lesz. Jaj, életkém, hallottátok, hogy a héten hogy megvert az a kisdiák a fizika tanát? Jaj, de szörnyű! Lehet, hogy csak az erőhatást, az ellenhatást akarta gyakorolni szerelésképpen. Mondjuk vigyázni kell a mai fiatalokkal. Az én kis csinos unokahúgom is tanárnő egy általános iskolában. És már az első nap lerohant egy kisdiák, hogy egy tanárnéni magát úgy meg... Jaj, de szörnyű! Jaj, mit csinál szegény? Hát rohant az igazgatónőhöz, hogy elmondja, hogy mi történt. És az megkérdezte, hogy melyik volt az? Az a kis szeplős, vörös hajú? Mert ugyanaz meg is teszi. Hát így van ez. Nincsenek ezek rendesen megnevelve. A mi időnkben még a tanárok rendesen körmözték a diákokat. Abban az időben a tanárok még figyeltek a diákokra, de most csak a híreket nézik, hogy a bokkormány hogyan dönt, mert a hónap még vonalzóra se lesz pénzük. Mondjuk az iskolában a mai napig is engedélyezve van a testi fenyítés, csak most a tanárok ellen. Pedig még a tandíjat is eltörölték. Na, mondjuk én azt nem bánom, ha hadd tanuljanak akár ingyen is, mert némelyik fiatal olyan bunkó, ha megtudná, hogy forrad a föld, rögtön elkezdenek akaszkodni. Na, hagyjuk, nem érdemes beszélni. Képzeljétek, a múltkor a buszon utaztam, és jött egy ember, és azt kérdezi, hogy na, megtelt már a Noé bárkája? Azt mondja a buszsofőr, nem, a majom még hiányzik, nyugodtan jöhet és vegyen jegyet. Én meg nyugdíjas vagyok, de nem nagyon akarják átadni a buszon a helyeket. A múltkor is utaztam, ilyen nagy meleg volt, mint most. És egy nagy pöffeszkedő sohanc azt mondja, na, üljön le. Mondom neki ebbe, úgy megízadt alatt a műbőről, és én aztán nem ülök abba a gusztustalan tócsába. Jaj, micsoda sértés! Hát tudjátok erre mit mondott? Üljön bele maga a jegesmedve jéghideg Remélem adtál neki a Lidi kőröddel? Jaj, dehogy adtam, mentem én előre a buszsofőrhöz, szóltam neki, hogy hát csináljon már valamit igazán. Erre meg megkérdeztem, mit csináljak, forduljak éjszaknak. Képzeljétek, egyszer el volt törve a lábam, és úgy utaztam a buszon, és tartottam az egyensúlyt, és kopogtam a botommal. Azt mondja egy suhanc, hogy ne kopogjon már itt, mert nem hallom a basszust. Meg a minek nem húzott gumit a botja végére? Jaj, de pimasz volt! Hát igen, de én azt mondtam, hogy inkább apát húzott volna gumit a botja végére. Legalább lenne ülőhelyen. Hallottátok mostanában mennyi fekete munkás foglalkoztatnak Romániában? Hát hiába már itt is az afrikai munkaerő a legolcsóbb. Aztán messze van Afrika? Szerintem nincs messze, mert nálunk egy ilyen afrikai a portás és biciklivel jár. Legalább a biciklisek nem sztrájkolnak. Hát szegény kamionosok is sztrájkolnak. Nem engedik őket be a belvárosba, és képzeljétek, még ellőzni se lehet az autópályán. Hát ki hallott már ilyet? Hát pedig nekik is sietni kell haza a családjukhoz. Nekem is van egy ilyen kamionos ismerősöm, és mesélte, egész héten át vezetett, aztán sietett haza a hétvégére a kis feleséget. Ugye, hogy tudják lerendezni ők is a dolgokat. Meg is kezdtek keményen, nyomták keményen a dolgokat. Erre elkezdtek a szomszédok körülbelül. Mi ez a lárma már megint? Egész héten ezt kellett hallgatnunk. Már hétvégén is nincsen csend. Hát van ilyen. Jaj, képzeljétek, én meg kértem a férjemtől egy 50-est, persze szépítkezni megyek. Rám nézett, adott egy 100-ast, azt mondta, szükség lesz rá. Hát igen, engem is beutaltak a kórházba. Ja, és milyen a koszt? Lehet
hogy megeszem, vagy nem eszem. Ja, hát képzeljétek, mi megbeszéltük a férjemmel, hogy elvisz valami drága jó helyre. Hát bevitt egy gyógyszertárba, azt mondta, ez a legdrágább a környéken. Hát mi is ünnepeltünk a férjemmel, és kérdezte, hogy hát mire ígyunk. Hát mire? Gyógyszerre. De én mondok egy jobbat. Mi elmentünk egy ilyesmi bárra, és ugye ott a férj fűzte volna a feleségét, hogy gyere kedves, menjünk már ki egy kicsit. De a feleség az akart egy kicsit húzni a dolgot, és mondja, nem megyek, mert kint esik az eső. Mire a férj, nem baj, pérdelhetsz a cipőmre.